Hozzad! Kerázzad neki belefele! Hogy? Jó, engedd ki, hagyd legyen hideg. Jó hideg lesz neki. Figyeld, most de beszopja csóró. Most nagyon beszopja. Hozzad, azaz, figyeld, jaj, de kitóta. Jaj, de ki. Várjál, paszája. Hozom a gyógyszer. Engem is vegyél, mert azért lássák, hogy ki is adja az instrukciókat. Doktor úr. Zsámo! Közben én is meglegyek. Öntsed neki azon! Jobban lesz el. Nehogy a Vedd a riport. nehogy a végig elfurdisodjon. Jobban? Nehogy a végig furdis legyen. Jobb lesz most, nem? Jó van. Hogy mondod? Mi? Igen? Mi a fejedre húzom ezt a fedret, hogy szétrúgom a fejedre. Még az is naratlan! Mekkora Egy olyat rád verek, mindjárt úgy számolnak rá, hogy december, január. Térmáig ez van. Así puedo vivimos las cuatro puedo Aha, én vágom. Jó hagyjál. Jó, már egy óra múlva jövök, majd még hozok vizet. Addig pihenjél, rohadjál. Így gondolod? Jó van. Tuti a helyzet? Úgy nézek ki, mint egy kőlap. Ja,